Ezt ne engedjük már be, vagy ne engedjük fel. Scott, Jesus Christ! No, no! Jó, ne! Jó, oké. Messziről bedobom az ablakot, mert ide elvileg nem fog jönni. Hello, bro. Oh my god. Oh my god. Várd meg. Miért van csönd? Miért van csönd? Miért van csönd? Ezt eldobom arra. Szerintetek Bonnie ugyanúgy létrázik? Szerintetek Bonnie ugyanúgy létrázik? Nézzük már meg, hogy Bonnie hogy létrázik. Figyeljetek, figyeljetek! Hey. Most ki se tud jönni. Hát ő nem tud létrázni. Szerintem ő nem tud. Szerintem... Hey. De a szart nem. A szart nem. A szart nem! Nem akartam! Jesus! Megint ez van. Hey! Hol jön? Jöjjön! Oh my god, lesztánolom! Most a világ! Hey! Elbújok tőle! Elbújok! Itt nem fogják kapni soha minket! Hát én összeszarom magam, ember. Két nyikorog a padló, itt óvatosan. Jön? Nem jön. Jó. Halló? Oh, God! God! Ne! Vagy mi? A kajak vagy... Oh, God! Hoztak nekem mákos beiglit, meg mindent, és nem bírok neki ellenállni, úgyhogy óvatosan hozzatok nekem ilyeneket, ha azt akar. Mikulás Pali! Live-okat sokkal jobban élvezzük. Jézus! Oh! És szkanderezhetünk is egyet, és összefejelhetünk is egyet, meg karatéz... Mindenképpen meg akarod ütni a seggemet? Na jó, megengedem. Oh! Ez mehet is le az alaksorba. Ugye ez lenti item. De miért nem bírom... Na ne szórakozzál már. Get up! 67! Nem bírom ledobni, bro. Végre. Ez hogy került ide? Ez mi a szar? El fog kapni! El fog kapni! El fog kapni! El fog kapni! El fog... Valahol hallom mászkálni. Gyere csak ide! Gyere csak ide! Nem tudtam meglőni.